Az élet olykor intenzív viharnak tűnhet, a határidők, a nyomás felhalmozódása és az olyan érzelmek, mint a stressz, a magány, sőt a kiégés is fenyegethetnek minket. Ezekben a pillanatokban rendkívül fontos, hogy megálljunk és átgondoljuk a dolgokat. Figyeljen oda arra, amit érez, és hogy hogyan érzi magát. Feszültek az izmai, cikáznak a gondolatai? Mint minden viharban, itt is vannak olyan eszközök, amelyekkel átvészelhetjük. A grounding technikák kiszakíthatnak minket a viharból. Próbáljunk ki egy gyakorlatot. Először is vegyen fel egy kényelmes pozíciót, üljön egyenesen a széken, és érezze, hogy lábai érintik a talajt. Most lélegezzen be mélyen. Várjon 3 másodpercet. 2, 3. Most lassan lélegezzen ki az orrán keresztül. Csináljuk meg újra, vegyen egy mély lélegzetet. Várjon 3 másodpercet. 2, 3. Most egy lassú kilégzés. Irányítsa a figyelmét a kezeire. Érintse meg őket, és gyengéden masszírozza mindkét kezét, miközben hallgatja a hangomat. Arra kérem önt, hogy ismerje fel, hogy amit érez, azt lehet, hogy egy múltbeli esemény váltotta ki. Fókuszáljon az